Vegyél, vigyázz! Harc! Vegyél, vigyázz! Harc! Vigyázz! Harc! Jó! Vegyél, vigyázz! Harc! Jó! Az Aranyszabja történelmi vívóiskola elsősorban régi magyar és sztyeppei népek harcművészetével foglalkozik. Igyekszünk kutatni, rendszeresen gyakorolni és tanítani elsősorban szabjavívást, másodszorban fokos harcot és lángzsaharcot. Különböző írott források, középkori harcművészeti könyvek, illetve rokon népek 21. századig élő harci gyakorlatai alapján sikerült a mozgásokat rekonstruálni, és most már 29 éves múltra tekint vissza. Az Aranyszabjában természetesen van nemelegítés, vannak alapgyakorlatok, de nagy hangsúlyt helyezünk a szabad harcra. Ugyanis a szabad harc során derül ki, hogy egy-egy technika használható-e, vagy nem. Alapgyakorlatok szabjával. Fegyvert lábhoz, fegyvert vigyázz, fegyvert előre. Függőleges vágás, fentről lefele, ellenfél fejére. 1, 2, 3, 4, 5. Viszintes vágás, jobb kézzel, kívülről befele, ellenfél nyakára. 1, 2, 3, 4, 5. Fonákvágás, jobb kézzel, ellenfél szemgödrére, gégéjére. 1, 2, 3, 4, 5. 4 alapvédés, jobb kézzel, számolásra. 1, 2, 3, 4, vissza. 1, 2, 3, 4, vissza. A szabja egyik jellegzetessége a fokél. A szabjapenge homorú részén van a fokél, és pedig az utolsó harmadán vagy ötödén a hegy felől. A fokél Álmos és Árpád népével jelenik meg, és nagyon jellegzetes lesz egészen a 20. század közepéig. Bemutatjuk a fokél egy lehetséges használatát harc közben. Fegyver lábhoz, fegyver vigyázz! Magyar vívó és keleti vívó soha nem emeli föl a karját vívás közben, és nem teszi hátra. Mert hogyha fölemelné a karját, még hogyha páncél is volna rajta, ahogy rajtam is most van, szabadon marad a hónaljam, és az ellenfél egy vágással vagy szúrással olyan súlyos sebet ejtene rajta, méghozzá a bal hónaljamon, hogy harci körülmények között halálhoz vezetne. Nem is teszi hátra a karját, mert hogyha az ellenfelem sokkal erősebb és nagyobbnál van, mikor ki is védem a csapását, rám jön, lök, és hogyha hanyat esem, szinte biztos, hogy kificanítom a vállamat és a könyökömet. Éppen ezért magyar vívó, keleti vívó maga mellett kissé behajlítva tartja a bal kezét, foghat baltát, foghat egy kést, akár kicsinkerek ökölpajzsot.
Most pedig a fokél egy lehetséges változatát mutatjuk be. Ha nem védem, az ellenfelem így támadna, illetve így találna el. Védeni fogom, méghozzá köríves hátralépéssel, de hárítok szabjával is. Nem találna el, a hátralépés elegendő lett volna ahhoz, hogy kitérjek az ellenfelem vágását elől, de biztonságképpen hárítok szabjával. Utána, mivel ívelt a penge, felfelé csapással eltöröm a fegyver tartó ujjait, a fokél visszarántásával, az egész szabja visszarántásával levágom az ujjait, és fejbeszúrással fejezem be az ellentámadást. Bemutatjuk folyamatosan. A sztyeppei nomád népeknek félelmetes fegyvere volt a fokosbalta, vagy amelyiknek nagyobb éle volt, fokosbált. Mind az avarok, mind a honfoglaló magyarok 8 féle ütő-vágó fegyvert használtak. Félelmetes volt ez a fegyver, hiszen a vágó élével lehetett vágni az ellenfélre, a fokával, mivel kis helyen talált el az ellenfél sisakját vagy páncélját, az egész erő kis helyre összpontosult, be lehetett horpasztani, vagy átjugasztani a sisakot, vagy a páncélt. De le is lehetett vele fegyverezni az ellenfelet, elvezetéssel és pengekötéssel. Következőben szabad harc lesz, egyik harcosnál fokosbalta, másik harcosnál szabja van. Helyre? A harc teljesen szabad, teljes erővel és teljes gyorsasággal történik. Fegyver, lábhoz! Fegyver, vigyázz! Harc! Jó. A harc során látszott, hogy óvatosan küzdenek, sikerült egy pengekötést végeznie, amivel lefegyverezte ellenfelét, és ez harci körülmények között történt, utána a küzdelem kimenetele már nem kétséges. Második összecsapás, fegyver lábhoz, fegyver vigyázz, harc! Erős nyele van, ráadásul látszik, hogy nem esztergált nyel, hanem termésnyél. Ennek erre eltört fa szabja ütése alapján. Éppen ezért, gyere a célszabjára, soha nem védjük a felülről jövő vágást így. Az előbb tisztán látszott, hogy akár egy fa szabja is el tudja törni. Hát még hogyha egy 80-90 kilós harcos, erős harcos teljes erejét beleadja a vágásba, acélszabjával. Nyilván eltörné, ha így vérném a nyelet, és utána fejen találna. Régen, mit van neked? Egy kis tokai az út. Útkori rablást kóstoljad meg egészségedre. Ez vérré válik egyből. Kutya becsát! Fegyver lábhoz, harc! Fegyver, vigyázz! Harc!
Megy a lábhoz. Vetted, ugye? Igen. Gyönyörű.